Hello, sziasztok, szép napot nektek! Üdvözlünk titeket! Ahogy láthatjátok a címből, illetve a dobozból, ismét egy órával fogunk foglalkozni. A timestore.hu oldaláról érkezett hozzánk egy óra, egy dízel óra. Most ugye az előző videókban Daniel Wellington, illetve Michael Kors óra volt többségében, most egy dízel órához tudtunk hozzájutni. Mielőtt kicsomagolnám egy-két gondolat erről a dízelről. Ugye ez a dízel egy olasz kiskereskedelmi ruházati vállalatként indult. Ez a dízel márkalogó alatt árultak mindenféle ruházati terméket, kiegészítőket, órákat, mindenféle dolgot. Olaszországban, Bregenzben van amúgy a maga a telephelye, tehát nem is telephelye, hanem a székhelye. Aki ezt megalapította, ez a Renzo Rosso nevű úriember. Ő ugye a történelemkönyvek szerint idézőjelben már 15 évesen vart saját varrógépével, farmerokat, stb. Készített, amiben édesanyja besegített neki, valamint ami még fontosabb információ, hogy elvileg 2019-ben a dízel USA az csődejárás alá került, de ez a dízel spát nem érinti. Na de lássuk, mi van a dobozban. Ki fogom bontani ezt a csomagot, ezt a kis dobozt. Megpróbálom szépen felbontani, és gyorsan. Így érkeznek meg a termékek a timestore.hu-ról. Ahogy láthatjátok, van még benne külön egy kis doboz, és a dobozon belül még van egy ilyen fólia és egyéb papírok, ezt el is veszem innen, ezzel nem foglalkozunk most. Hál' Istennek a csomagolás az mindig megfelelő a timestore.hu oldaláról. Az órák azok ilyen dobozban érkeznek, Michael Kors, illetve Daniel Wellington órák is külön-külön kis dobozban vannak, illetve csomagolásban. Ugye erre rá van írva, hogy diesel box, valamint van rajta egy ilyen QR kód vagy barkódos sorszám, gondolom az azonosításhoz, hogyha ezt lehúzzák. Na lássuk, mi van amúgy a kis papírdobozban. Ez is megvédi nyilván azt a terméket, ami hozzád kerül, hozzád érkezik. Ezt a papírdobozt is odébb rakom. Ez a kis dobozka érkezett meg most. Ugye ez így néz ki, ez egy fehér doboz, ahogy láthatjátok, ez egy negatív lenyomat itt rajta, dízel felirattal, egy ilyen bőrtartó, körbe mutatom, az elemei ilyen patentolással vannak, ha jól látom, összekapcsolva, vagy lehet, hogy ez csak dísz, de szerintem ez rendes patentolás. A teteje az ilyen lukacsos, az alján ugye van itt egy dobozkód, illetve egyéb más információ, ahogy a Michael Kors dobozokon is rajta szokott lenni. Amúgy ez a doboz egy elég mutatós, jó kézbe venni amúgy. Ez nem fa, hanem bőr, de egy egész jó. Na, kinyitom, és akkor látható lesz, hogy milyen óra van benne. Így érkezett meg az óra. Ahogy láthatjátok, ez is szépen be van csomagolva. Van itt egy belső, szerintem ilyen műbőrszerű szivacsos csomagolás, vagy szivacsos ilyen kis párna, amire amúgy felfűzik az órát. Ez van benne, erre volt ráfűzve ez a karóra, illetve ugye a dízelhez is, mint órához szokott érkezni még egy ilyen kis könyv, amiben ugye le van írva, hogy hogyan és milyen módon kell kezelni ezeket az órákat, illetve milyen módon tudod beállítani az egyes részeit. Ja, tehát akkor ez az óra, ami megérkezett, most ki fogom venni. Így néz ki maga az óra. Ugye ez a része is be van csomagolva, nylon csomagolásba. A kis kártyáján láthatjátok, hogy DZ4344-es amúgy a típuskódja ennek az órának. Megpróbálom közben egy kicsit beállítjuk a kamerát. Így, jó. Le fogom róla venni ezt a kis nylon réteget, aztán majd ahogy szoktam, órát húzok hozzá, vagy az órához kesztyűt húzok, hogy ne mázgáljam össze rögtön itt ezt a kis terméket. Amúgy én ezeket szeretem így kibontogatni, mert ezek valójában megvédik az adott terméket a sérüléstől. Úgy látom, más nincs rajta. Felveszem hozzá a kis
kesztyümet, ezt a csomagolást is odébb rakom, hogy azokkal a dolgokkal foglalkozzunk, amik most közvetlenül lényegesek a számunkra. Meg is vagyunk, és akkor mutatom is az órát. Tehát akkor most jön a lényeges része. Így néz ki maga az óra. Akkor megmutatom még egyszer, tehát az óra tok és a korona összességében hogy néz ki. Ugye látjuk az Only the Brave feliratot, ugye itt a 12-es szám alatt. Láthatunk 3 kronográfot, ugye különböző skálázási beosztást körbe. Itt a fém díszítő elemen ugye a dízel logóját, illetve a 10 bár feliratot, a 2 kronográf állítót, a koronában ugye a dízel logót, aranyszínű maga a tok, a számlap az fekete, ha jól emlékszem 57 mm-es nagysággal bír ez az óratok, ugye itt az alján az Only the Brave felirat szintén, illetve a dízel logó. Ott a típuskódja DZ4344-es, és gondolom ez egy egyéb azonosításra alkalmas szám, ez a 111803-as. Ugye ez a kis ragasztó csík, ami itt rajta van, még az rajta maradt, azt megpróbáljuk még majd levenni. Ne legyen mázgás, megpróbálom megtörölni. Ez egy bőrszíjjal rendelkező óratípus, ugye itt a Genuine Leader vagy Laser rá van írva, hogy ugye valódi bőr, amiből készült az óraszíj. Itt van a dízel logó, a csat, ugye tartalmazza a stainless steel feliratot, ami valóban úgy is van. Véleményem szerint van még benne egy dízel logó, valamint itt rajta van a dízel címke, aminek rajta kell lenni rá, vagy Japán Movement, ugye japán szerkezetű az óra, és Kínában lett szerelve. Maga az óra amúgy méreteibe, majd fogok csinálni egy olyan videót, ahol ugye karomra teszem az órát, vagy fent lesz. Amúgy akinek rövidebb karja van, vagy kisebb a kézfeje, annak ez nagy lehet. Most én a jelen esetemben én ezt megfelelőnek ítélem, még talán a Big Daddy 2.0-ás is megfelelő lenne. Ez amúgy a Mega Chief kategóriába tartozik. Én úgy tudom, ez az óra. Amúgy a kialakítása az óratoknak, valamint ez a szíj is, ami jár hozzá, ugye ez a vastagabb szíjak közé tartozik, szerintem egy elég nívós darab. Nekem az a véleményem ezekről az órákról, hogy valóban látszik rajtuk, hogy foglalkozva volt ezzel magával a dizájnnal, amikor ezt kitalálták, ugyanis tehát olyan alkotó elemei vannak, amit látszik is, amiből ugye felépül az óra, hogy tényleg nagyon jól mutat felvéve, ezt tudom jól, előző videókban esetleg láthattatok a karomon más színben, más típusba ugyanilyen karórát, úgyhogy nekem erről már megvan az előzetes véleményem, szerintem megbízható órák, megpróbálom megmutatni amúgy, hogy működik a kronográf, tehát itt most a felsőt fogom megnyomni, és ahogy én emlékszem, a felső kronográf, illetve az alsó, ez az oldalsó nem, fog elindulni, az egyik az ilyen másodperc szinten fog forogni, a másik pedig, ahhoz először a mutatót eltávolítom már egy picit, ugye három állású itt is az órába szerelt korona, tehát az egyes állás a 0, amikor nem csinál semmit, a kettes állás az, amikor a dátumot állítod, a hármas pedig, amikor magát az óra mutatóit tudod beállítani, hogy látható legyen itt az óra mutatót elcsavartam, egy picit meg fogom nyomni a felső gombot, és a felső, illetve az alsó kronográfnak el kell kezdeni forogni,
A felső gyorsabban, az alsó pedig lassabban kell, hogy forogjon. Tehát most részidőt mérünk, ugye mondjuk másodperc alapon, és most vissza fogom állítani a mutatókat. Vissza is álltak a megadott sorrendbe, ugye ez a másik mutató, ez nyilván ez a perceket méri, tehát amikor elindul ez a stopper funkció, akkor ő 1 perc, 2 perc, 3 perc az úgy fogod forogni. Körülbelül így néz ki ez a karóra, megpróbálok még majd mindjárt egy pár információt elmondani róla, addig csinálunk róla egy egész közeli felvételt. Ugye ez az óra Diesel DZ 4344-es típus. És akkor mutatjuk közelről egész az óra tokot még egyszer, a szíját, megpróbálom fordítani most nektek közben. Ezt a részét is megmutatjuk még egyszer. Akkor a pontos méreteit azt most elmondom. Remélem, hogyha valaki akarta, akkor itt le tudta stoppolni a kamerát otthon, és akkor meg tudta nézni az egyes alkotórészeket, feliratokat. A mérete az 51x12 mm, egy férfi óráról beszélünk, elemmel működő kvarcóra, elvileg jótállás 24 hónap erre az órára is, 100 méterig vízálló, ásványi kristályüveg ennek is az üvege, ugyanúgy, mint a Michael Korsognak, illetve a Daniel Wellington óráknak. Acél PVD bevonattal van ez a tok is bevonva, ami azt jelenti, ugye ez a PVD, hogy ez egy fizikai kezelés, ugye nem kémiailag festik, hanem ez egy fizikai kezelés, tehát erőráhatással, valamilyen módszerrel 1-től 10 mikronméter, vagy valami, is tudom, hogy mondják pontosan, vastagsággal képezik rajta a színezett felületet, a tok színe arany, az óraforma ugye kerek, látható benne a kronográf, a szíj az nemesbőr, fekete színű. Ugye, hát a típusa az elegáns is, vagy sportos is lehet, dátumfunkcióval, kronográffal rendelkezik, lumineszcens mutatók vannak benne, ugye azt láthatjátok majd sötétbe, hogyha lekapcsoljátok esetleg a villant és közel tartjátok egy fényforráshoz, akkor mind a mutatók, mind a beosztások zölden fognak foszforeszkálni, és stopper funkció is van magában az órában, tehát nem egy egyszerű darab. Még egyszer akkor dízel logó egyik oldalt, stainless steel felirat a másik oldalt, a szíjban ugye benne a nemes bőr, dízel logó benne, a tok az arany és fekete, PVD bevonatos, olyan funkciókkal rendelkezik, amit említettem róla az imént is. Így néz ki a hátlap, az oldala. Ez a szíj része így néz ki, és itt van benne, hogy eredeti bőr. Ezt leteszem ide nektek. Így ezek a dolgok, amik benne voltak a dobozba, amik megérkeztek, ezek így néznek ki. Ugye ide betettünk egy dízelövet, amivel én rendelkezem, az is amúgy egy eredeti dízelöv.
és ez is eredeti, valódi bőrből készül. Amúgy egész jó, ilyen markáns dolgokat gyárt a dízel, amint láthatjátok az óra, illetve a szíj tekintetében is. Körülbelül ennyit tudtunk nektek elmondani erről az óráról, valamint arról, hogy honnan érkezett. Reméljük, aki szeretne, az megfelelő információt hangba, illetve képbe is megfelelő információt tud nyerni, mielőtt esetleg egy ilyen óravásárlásba bocsájtkozna. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, jó vásárolgatást nektek, meg jó nézelődést, reméljük megnézitek a többi videónkat is, így az órák tekintetében is. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, sziasztok!